Nagyon tapasztalt versmondóval van dolgunk. Jársz versenyekre is? Igen. Például melyik versenyen vettél részt? Tompa Mihály szavaló verseny. Hűha. És más? Van még, csak nem tudom, hogy most. Tudom, sok van. Jó, de ez most nem fontos. És mit hallunk tőled ma? Majd elmondom, amikor kezdem. Bocsánat, teljes mértékben igazad van. Bocsánat. És egy nagy tapsal biztosok úgy kezdetben, jó? Koncsol László, az esőcsepp. Aki pára voltam, aki felhő lettem, majd onnan kiválva homlokodra estem. Dús esőcsepp volnék, gyöngy, szivárvány, bársony. Lehultam, s folytatom lélekvándorlásom. Egyik életemben villámot vezettem, kék-fehér tüzében gőzzé gázzá lettem. Másik életemben őszi eső voltam. Friss vetést itattam, tarfákon doboltam. Újabb életemben fáradt havat faltam. Füvet melengettem, élni igazgattam. Első életemben a föld még forrt, égett. Én hordtam kérgére némi hűvösséget. Tüzéből fakadtam, gőzeiből lettem. Tüzébe hullottam, ismét gőzzé lettem. Most a tengerekben sóval töltekeztem. Elemeket faltam, aranyat is ettem. Partot nyalogattam, cápát cirógattam, hínát terelgettem, bálnákat itattam. Mikor az ég hívott, könnyű szánra kaptam, s mindent, amit vittem, a tengerre hagytam. Alakot cseréltem, égi lakó lettem. Lent a test, a tenger, s fönt a pára, lelkem. Fönt rajokba gyűltem, fellekbe merültem. Szellemtársaimmal lassan szétterültem. Hintáztam, ejtőztem, szellemkeringőztem. Orkánok taréján széllel kergetőztem. Sötét gomolyokban zúva gomolyogtam. Fényben hemperegtem, felhőkben forogtam. Felhők nyílásából városokat láttam. Bimbam árban úszó tornyokra találtam. Köddel keveredtem, hóval elegyedtem. Nagy hegyek, tűziklák jegét ízlelgettem. Végül ideértem. A rajból kiváltam, zuhantam, repültem. Homlokodra szálltam. De mi fejedre hult és kezedre csöppen, nem én vagyok. Csupán a testem. Töröttem. Sose itt, hogy ösmersz, csak suhanni láthatsz. Igaz cseppvalomban sehol sem találhatsz. Amit látsz belőlem, az a zuhanásom. Gyors életem tüntén, halálba hullásom. Igen, valóban. Bravo! Hát azt gondolom, hogy nem kell hozzáfűzni semmit, ami jó, az jó. Tehát látszik, hogy gyakran mondasz verset, nagyon szépen élt az arcod, legalábbis így oldalról, ahogy én láttam. Én nem akarom a zsűrit befolyásolni, de nekem nem. Akkor kérdezném, illetve megkérném a zsűri valamelyik tagját, hogy egy pár szót szóljon a produkciókról, és aztán, tehát hogy értékelje a produkciókat, és utána a díjkiosztás. Köszönöm szépen! Először is mindenkit nagyon nagy szeretettel köszöntök, és nagyon örülök annak, hogy ilyen sok bátor gyerek gyűlt ma össze a színpadon és a színpad előtt, mert hogy ahhoz is nagyon nagy bátorság kell, kedves gyerekek és kedves nézők, hogy erre a színpadra bárki ide felálljon, és ne tegyen semmit. Hát akkor ahhoz, hogy egy gyönyörű dalt, egy verset, egy táncprodukciót bemutasson. Éppen ezért nagyon nehéz dolgunk volt. Természetesen nem voltak a kategóriák előre meghirdetve, úgyhogy még nehezebb volt eldönteni, hogy akkor adjunk-e első, második, harmadik díjat, hogy kategóriákba soroljuk, rangsoroljuk az előadásokat, vagy csak egyszerűen mindegyik produkciót a maga művészi értékében próbáljuk meg díjazni. Hát az utóbbi mellett döntöttünk, és próbáltuk
megtalálni mindegyik produkcióban azt, ami a legjobb, azt, ami kivételes, megkülönbözteti egyik produkciót a másiktól. És akkor a zsűri úgy döntött, hogy elsőként a legjobb szavalatért járó könyvutalványt fogja átnyújtani. A könyvutalványok az RMDSZ nőszervezetének a felajánlásában érkeztek. Méghozzá Horváth Zenkő Veronikának szeretnénk átnyújtani a legjobb szavalatért járó könyvet, és egy nagy tapsot kérünk neki. Gratulálunk! És szeretném a legbátrabb szavalatért járó könyvet Nagy Máténak szeretnénk odaadni. Nagy tapsot kérünk Máténak is. Ő nem csak bátor szavaló, hanem egy nagyon bátor gyermek is. Gyere Máté, légy szíves, állj ide be, mert a végén készül rólatok egy közös kép. A legbátrabb énekes produkcióért járó könyvjutalmat Simonovics Balázs kapja. Külön gratulálunk neki a segítőkészségéért. Gratulálunk. A legharmonikusabb előadásnak ítélte a zsűri a Mák testvérek produkcióját. Kérném szépen Mák Andor és Mák Borbála fáradjon a színpadra, akik azt hiszem, hogy a testvéri szeretetről is tanúbizonyságot tettek az énektudásuk mellett. Gyertek, vegyétek át a könyvjutalmatokat. Gratulálunk. És akkor maradjunk az énekes produkcióknál. A zsűri szerint a leghelyesebben előadott dal Víg Lénárd előadásában volt ma hallható. Kérem Lénárdot, hogy jöjjön a színpadra, gratulálunk neki. Szépen, tisztán, határozottan énekelt. Gratulálunk. És ugye díjaztuk a szavalatokat, az énekes produkciókat, de volt nekünk egy nagyon tehetséges táncosunk is a mai napon. Kérjük szépen Sárai Patrikot, hogy fáradjon a színpadra, vegye át a jutalmát. Ígéretes táncos. Gratulálunk. És ahogyan azt az elején elmondtam, nem egyszerű itt a színpadon bármit is bemutatni, megbocsájthatóak a bakik, viszont külön tiszteletet érdemelnek a hagyomány őrzésért azok a gyerekek, akik népdalt választottak az előadásuk tárgyaként. Kérjük színpadra Morzsa Zelket, aki ugyan nem népdalt, de a Nagy Tata régi produkcióját adta elő, ugyanakkor Erdei Edina és Erdei Stefánia, valamint Fülöp Izabella és Szolga Vivien népdalokat adtak elő. Szeretnénk arra ösztönözni őket, hogy folytassák az elkezdett utat. Erdei Stefánia és Erdei Edina, gyertek a színpadra, gyertek fel!
Gratulálunk! Tapsot kérek az előadóknak. Nem választott könnyű verset Pető Réka sem, és miután legyőzte az izgalmát, nagyon szépen adta elő József Attila versét. Kérjük szépen, fáradjon ő is a színpadra, vegye át a jutalmát. Gratulálunk! És a Buki csoportot is szeretnénk egy könyvvel megjutalmazni. Köztudottan ők együtt töltik a délutánjaikat az alapítványnál, úgyhogy remélem nagy hasznát veszik ennek a meséskönyvnek. Kérem szépen a csoport egy képviselőjét, hogy jöjjön fel. Választhatok valakit magatok közül. Remélem, hogy jövőre még több népi gyermekjátékot mutattok be ezen a színpadon. Gratulálunk! És bátorításként, hogy legközelebb még bátrabb legyen, Sásvári Léna Izabella kap tőlünk egy bátorító kifestőt. Gratulálunk! További jó szórakozást kívánok mindenkinek, a gyerekeknek pedig megköszönöm a bemutatott produkciókkal. Köszönjük szépen a zsűrinek a munkáját, a gyerekeknek a produkciókat, egy nagy tapsot nekik! Köszönjük szépen, gyerekek!